De van élet nyáron, hát itt is itt laknak a szomszédban. Na itt nem látni. Nem, ez videó. Videó? Hát ide nem kell navigáció. Hogy merre jársz? Persze. Nem tudom mikor jövök legközelebb. De azért majd még eljövök, ha lehet. Szevasz! Itt is laknak, ide született a kisbaba tavaly. Ebben is laknak egy fiatalok. Itt vannak az autó. Igen. Innen járnak dolgozni. Az ott is lakik, ahol az autóval. Belül. És akkor itt villany van, víz van, és Nincs. akkor az nincs. Nincs hát. Ja, Most az egyik, itt van egy kút. Az van kút. De figyelj, ha valaki Ez az, nem? Mi? Ez a kút itt, ugye? Igen. És ha valaki úgy gondolkodik, vesz egy több méteres tartályt, nem egy Tesco-ban már tud venni smútrokat, aztán hozzávalót mindent, aztán ki tud alakítani egy konyhát. Vagyis egy mosogatót. Igen. Tartályt meg vannak ilyen pici motrok-e. Ilyen több. De visszivatjuk, hogy itt aztán abban már meg tud oldani mindent. Egy normális vízjáték szállóval megcsinálod, akkor van már minden van. Egy fürdőszobát is ki tud alakítani. Mostani ember, vagy a nő, aki kérdezte hétvégén a tárkemet, az azt kérdezte, gáz van. Ojjaj, hát az mondja, nagyon messze van innen. azt mondja az ember neki, mert hogy lenne ott gáz? Ja. Hát azért mondom, hogy a luxus már az egész. Na, pont itt van a busz is. Na. Komoly készüléket láttuk. Hát, nem is az, hogy komoly, de ugye már ezek az okostelefonok, ezek már több mindent tudnak. Fényképezni is, meg videót készíteni is. Na, ott az a keskeny kis házika ott között. Az lett volna az enyém az a terület. Itt, ami nem ott gára a gyümölcsös. És akkor hogy nem lett az? Hogy nem lett, már a bátyám nem ment utána. Ja, értem. Aztán aki volt TSZ elnök, a német, vagy a pap András, vagy pap Józsi, az állami TSZ elnök, az egy barátján adta. Na ez az a kőbánya, amit mondok, durva bánya, azt kibányázták a Csákvári állami gazdaságtól, aztán így folyamatosan, erre, ezt minden a gödör,
az mind kivett bányászva. Az az Orbán meg fogott egy helyzetet, aztán megvette a területet, azt kibányászta az egész Horogvölgyet. Mert Horogvölgynek hívják, ott az a gödörök. Horogvölgy, értem. És ez hova tartozik pontosan? Hát ez most már ezért, hogy tartozik a Csákberény. Csákberény. Vagy Zámoly. Az még Zámoly? Még Zámoly. Na ezt a bányát kibányázták. Az összes kavicsot. Látod milyen nagy gödör volt? Ja, látom. Aztán csak simában volt, ebben együtt volt a zárokon, ami van a zárok teteje. Oda abban együtt volt sima egész végén, sima plac. Ja, érdekes. Ezt itt nem is láttam, nem szoktam el nagyon közlekedni. Ide jövünk akkor be? Itt befordulunk, elmenünk a darabig, ezt megfordulunk, azt jövünk vissza. Ja, jól van. De ez Galmáshol vezet. Igen. Német Galmás. Itt vannak a postaládák, akiknek be van jelentett lakásuk a fehérváriaknak, mert vannak itt fehérváriak. Ezek mind a 80-as években jöttek ide ki. Ez meg egy Csákberényi kismaszek, a páncélevérnek rokon sógora. A Zsigmond Pityut, így hallottál róla, Zsigmondot? Nem. Nem. Aztán azért, annak a fia van itt. Itt a gödöre. Egy kis maszek paraszt gyerek. Hát itt van sok műtrágya. Na itt van szemben is a zámolyi. Ez mind zámolyi szőlő, hát mind végig. Szép rész amúgy ez is. Na, ide beállunk. Aztán itt megfordulunk el. Na, itt akkor felvetted, egész odaig kibányázta. Igen. De a zámolyi szőlőhegy még ott. Ez még az, ja. Ezt megmutatod anyunak egybe azt, hogy de hol jártál te? Nem baj az. Mi? Nem baj az. Legalább nem unatkozom. Ja. És akkor arra egyenesen arra Az mi a van? Gránászban megy. Az a német, az a Gántiaké. Az a Gránási rész. És ki lehet valahova a főúthoz is jutni? Nem. Hát Nem? itt a főút a hátunk mögött. De úgy értem oda a Arra már másik nem. része, nem. Az egy zsákterület. Értem, Az a tárkekről megy az. értem. És onnantól meg nincs semmi. Uh-huh. Megvárjuk ezt az autót, azt megfordulunk, jó? Jó, rendben.